Sziasztok! A mai videóban Cameron Diaz női és sminkjét fogom nektek bemutatni, ami egy egyszerű nappali smink, és ti is könnyen elkészíthetitek. Először is a szemünk alatti karikákat tüntessük el korrektorral, és mivel ez egy nappali smink, ezért csak egy kevés BB krémet fogok használni, hogy a pirosságot, illetve a kisebb bőrhibákat eltüntessem. Korrektort csak a szemem alatt használom, illetve a belső szemzuppam. És ahogy mondtam, egy kevés BB krémet fogok használni, hogy egyenletessé tegyem a bőrszínemet. Ez ápol és eltakar. A szemhéjamra egy természetes nude színű személyfestéket fogok használni. Olyan, mintha nem is lenne. Itt látjátok. Ezzel a világosabb színnel élénké varázsolom a tekintetemet. Mégis természetes, szinte alig látszik. Majd a mélyítő vonalban egy szürke színt fogok használni. Ez abszolút jellemző Cameron sminkjére. Így adok mélységet ennek a sminknek, dimenziót. Így láthatjátok a különbséget, hogy készítünk mélységet ezzel a vonallal. Picit elsatírozhatjátok a puha ecsettel, hogy egymásba mosodjon ez a két szín. Ugyanezt a másik oldalon. A mélyítő vonalat itt a szemöldökcsont alatt találjátok. Ez persze mindenkinek más és más szemformától függően. És kintről haladjunk befelé, és nem húzom végig, körülbelül a kétharmadig. És itt is a puha ecsettel egy kicsit elsatírozzuk ezt a vonalat. Az alsó szempillem tövét is megerősítem ebben a szürkés színnel, egészen leeletnyit. Majd szempilla spirállal hangsúlyosra teszem a pilláimat. Cameron Diaz szempillái is ilyen intenzívek, ami még inkább kihangsúlyozza a gyönyörű kék szemét. Minél inkább rétegezitek a szempilla spirálatokat, annál inkább műszempilla hatást tudtok elérni csupán a szempilla spirál segítségével. Az alsó szempilláimat is hangsúlyozom. Nyitottabbá teszi a tekintetünket. Ha esetleg hibát vétettetek a szempilla spirállal, akkor nagyon könnyen korrigálhatok egy tiszta föltisztító pálcikával, amíg még nem száradt meg a spirál. Egy pici pudert használok az orromon, a homlokomon, az államon. És egy halvány rózsaszín pirrel üdévé teszem a orcáimon. Az almácskákra használom ezt a halvány rózsaszín színt, és felfelé haladok, a halánték vonala felé. De itt is törekedjünk a természetességre. És az ajkamra csupán egy kevés ajakápolót használok. És kész is, szerintem tökéletes ez a smink egy munkahelyre, vagy egy első randira. Visszafogott, mégis női.